tudod, hogyha... Igen, mondja, gecire érdekel amúgy Írd minket, le, nem jó? tudom, hogy Írd le. észrevetted, de... Aha, érdekel, tudom. Jó, hogy te még Mesélj itt még. vagy, menj már innen. Nem. Menjünk már vissza, mit élésünk, mert Akkor már... menjünk, jó? Szia. De ne, várj, még akarok egy pár ilyen Most kisgyerekkel ezzel beszélni. maradjunk. Itt ezzel? Akkor maradjunk itt, de itt némítsuk le. Vedd már az embereket emberszámba. Hát De te nem vagy nem ember. ember, csak téged nem. Te mindig maradról mintázol? Igen, Én ezt Mr. nem Poént hagynám, de... hallhattuk. Én nem vagyok te. Mondom, az mindig magáról Vannak az mintáz. állatok, a növények, az De mi vagy, anno, Anu vagy? Anu, olyan pizzolt, te már harmadikos vagy. Hallod, Mr. Igen, Poén amúgy. gyár? Kérdeztetek valamit? Nem, mert már nem gyártok. Wow! Anu megint be volt ott. Na én Valaki- ezt nem hagynám. Most valaki akkor fogja a előtt kisgyereket. mikrofont, és Hallod kezdete a- is oltani. Az a kakós csiga volt, most felment benne az adrenalin, fogjátok le. Amúgy ezeket kérdezd meg honnan veszem. Honnan veszed? Nem Hát a érdekel. boltból. Wow! Te miért nem mész el abba a klubba a sóderekhez? Ja, mit fel a piacra? Meg már vegyél már egy jobb mikrofont, amiben nem azt hallom, hogy bazd meg Darth Vader lépked az arcodon. Nem, direkt csinálom, hogy belefújkálok és így veszem a levegőt. Te Gercinek troll Zseniális. vagy, hallod? Trollgame. Bárcsak én is megbírnám csinálni. Valaki Nem akarom fogja a gyereket. szétcseszni. Mikrofont. Jó, sok volt a kakós csiga. Anu, hogyha most beadok falonát egy edit, akkor jössz Halljátok? idával. Valakinél van fülhallgató? Számodra nincs. De neked van. Nincs. És Mi az a kinek van? fülhallgató? Figyelj, Ja. szerintem azt nem akarod hallgatni. Azt hiszem megy a gépe. Nem vagyunk összemesítés. Ne, maradjunk, jó ez. Maradjunk, én nekem tökre tetszik az a gyerek, olyan szimpatikus. Hát persze, hogy az nekem mindenkinek az vagyok. Hopp, hát azért ezt se gondoltuk komolyan, Geniális. szerintem anyád is megbánta, hogy nem nyelt le. Hagyjad már magadat. Na mondod, hogy nem így volt, kérdezd már meg. Amúgy hallod, no-scope-al előttem a gyereket autóizévétére. Te nagyon már noszkop csukott szemmel Széték elülött. vagyunk, nem? Mi? Várjazós terrorista? Nem ezt Na milyen rangotok van? Milyen rangotok van? Mondjátok. Hát nekem van egy diakardom, azt tudom. Kész. Hát figyelj, te most Hát komolyan attól függ, milyen Minecraftozol? rangok vannak. Jó, Csigóba, némítsuk már ezt a gyereket. Figyelj, nekem globál elit egy a rangom. Jó, én nekem lenémítom. Global Silver. Nincs is globál itt 2. Én Tudom, lenémítottam a gyereket. User left your channel. User joined your kaki, channel. kaki. Mr. Troll. Zseniális. Én lenémítottam, addig beszélek, hogy milyen szarrát szegénynek a gyerekkora. Ugye megszületett, az anyja megbánta, hogy a pináját kitágított egy ilyen Anu, ez egy gyerek. régi poén, a újakat kérjük. Ja. Hagyjad már magadat. Az anyja megszületett, tudta, hogy bazd meg, nem tudok beszélni, tehát hogy létre fogja hozni ezt a kis szerencsétlen. Tényleg amúgy geci vajon anyádatok jönnek. De jó, szerintem egyiket sem találtam. Jéj! Gárim. Nézd meg, hügyere kirúgat, azt hisz, hogy ezt hallom. Na, kösz, hogy tankoltál, nem tudom, hogy ki vagy te se, de jó voltál. Itt nem lehet betűvel fölvenni. Akkor hagyjuk. Tesó, ugye tudod, hogy én lenémítom a tévést, és akkor nem hallom, hogy írogatsz? Na mindegy, engedd el. Egy Nem. gecinek Mi troll vagy, írogatsz? hallod? Ha? Mr. Troll, amúgy a gyerek nagyon elhisz, hogy troll, de kb. Nem hiszem, Mindegy, tudom. hagyjuk, engedd el. Nem barátkozik. Szerintem is. Ez így szokott az utcán, és oda megy valaki, az mondja, hogy utolsó kívánság. Kisok nem tudsz majd amúgy dobni nekem valamit, mert kemény izém van. Három Nekem ezzel. is az van. Ja, faszom. Az előbb van egy 14-5-ös gyerek, érted? De jó Gály. poénokra ez történik. Akire van már nincs fenn. Ja? Tényleg az még él? Ja, én Az tudom, még él, itt egy van a fél kis óra házba, még itt van a házba, itt van a házba. Dehogy van ott. Ott a házba, én Dehogy látom. van ott. Dehogy van ott. De a házba. Hello! Mi van triple kill? Kicsit se lett lesúgva. Dehogy is. Ez VH volt. Ez nem VH volt, ez skill. Hanem a gyerek az beszél, csak éppenséggel izé le van